www.mediaclick.hu/Kossuth oldalon. Maradsz le semmiről. Híreket hallasz a Petőfi Rádióban. Petőfi. A 7-es főúton Tárnok határában aszfaltoznak, a 28-as jelöltek nem kérhetik a választópolgárok helyett a mozgó urnás szavazást. Még agyon nyom a sziklám. Nem tudnál egy kicsit várni azzal a sziklatologatással? Várjál. I dok se ruska vojska povlači iz okolice Kijeva, iza nje ostaje pustoš, a iz grada Buče, nad kojim je Ukrajina jučer nadzor, Az amerikai kontinensen már ma megkezdődött a voksolás, holnap pedig elsőként új... Crveni križ ponovno je pak morao odustati od pristupa Mariupolju, no odande su do Zaporižja ipak stigli neki od njegovih stanovnika. Közben 4-9... Hírekkel pedig holnap reggel 6 órakor várjuk Önöket ismét itt a Petőfi Rádióban. Vagy folytassuk azt, amit az elmúlt 12 évben felépítettünk. De beesett a háború, amiben most kötődni fog a Indulva, a megvalósításig bezáróva ez az első ilyen, amit folytatni szeretnénk és folytatni is fogunk itt mellettünk, és alapvetően sem segített. Tehát nekünk nem az ukránok háborúját kell vívni, hanem a magyarok álláspontját kell okosan kialakítani és szilárdan ki. Viktor, a magyar hivatalosan
Građani Srbije sutra izlaze na birališta kako bi izabrali predsjednika i novi saziv Skupštine. Na izborima za predsjednika Srbije učestvuje 8 kandidata, dok će... Evropske unije prema Rusiji, ističući da se tečaj ruske valute vratio na razinu prije početka napada na Ukrajinu. Vidjet ćemo da li će Hajduk nešto u svom sustavu mijenjati. Oni su i pod novim trenerom mijenjali sustav. Izaću A sajtó által feltárt választási csalás gyanújával kapcsolatban Orbán Viktor úgy fogalmazott, a mozgósításra alkalmas üzenetküldési rendszerek nagyobb szerepet játszanak a parlamentarne i lokalne izbore u Srbiji. Nešto više od 1000 birača glasa u Vašingtonu, Njujorku i Čikagu. Na sutrašnjim izborima glasanje će biti organizovano na 77. Utakmice, isto tako osjećam da će biti puno naših navijača na utakmici, što... Üdvözöllek, Berki Andrea vagyok, a Korona FM 100 hírei következnek. Békés felvonulással hívták fel a figyelmet az ukrán gyermekek helyzetére. Próbáljuk meg még egyszer, hát ha megy, pótoljuk azokat, akik ma otthon... És vannak eddig elnevezett a kamarazenei intim hatásoktól a hatalmas tűtik ragyogásáig. Zenei szempontból az első felvonás a legegységesebb és legihletettebb. Már nem éri. Десять? И мама. Я Саша, университет сделал корабль. Он je napravil ukrajinsko-hrvatski brod, to je brod za spašavanje. И я из-за детства.
konsensus koji je za nas ključan bio. Bravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blago imenu žena. Koji je za nas ključan bio. Nagyjából mára egészen egyértelműen bebizonyosodott, hogy az ukrán elnök és köre Orbán Viktor miniszterelnök az Európai Uniós szintéren soha nem hagyta cserben lengyel partnereit, és Lengyelország sem szakítja meg kapcsolatát Magyarországgal. Igen. Viszonyról is kérdezték, miután a két ország álláspontja néhány ponton nem egyezik az ukrajnai kapcsolatban. Jaroszláv Kaczynszki úgy, Magyarország minden eddig javasolt szankciót támogatott, elítélte az orosz agressziót. Ugyanakkor ellenzi